Na hát sziasztok srácok, ebben a mai videóban be fogom mutatni nektek a horgászdobozomat, de előtte 3 új cselit unboxingolni fogunk. Az egyik nem más, mint egy Downer Baby Bass. A másik az egy Gonzo UV Fire Tiger. És a harmadik pedig egy Runmaster a VIP-től. Úgyhogy melyikkel kezdjük? Hát szerintem először kezdjük a Baby Bass-szel, mert az a legkülönlegesebb. Hoppá. Így néz ki. A horgok nem műanyagok, szerencsére. Elég drága volt. 2990. Tudom, hogy vannak ennél drágábbak is, de azért ez elég király. Úgyhogy ezt le is rakom ide. Következő, hát perc kimehet, holnap után bejöhetsz. Csá. Akkor ez a Grandmaster lesz következő. Ó! Most nem is fogjuk tesztelni. Most megpróbáljuk. Ez 21 grammos Grandmaster, sárga-fehér. És a szeme az pedig piros. Én ebben nagyon bízok, hogy erre lesz majd valamikor kapás. Na de akkor jön a Gonzo. Az Gonzo UV Fire Tiger. Akkor kiszedem ezzel együtt. Ez pedig egy ilyen, hát egy ilyen rezgő farkú cucc. De viszont a terelőlapátja egy kicsikét furcsa, nem tudom, látjátok-e? Hát egy ilyen L-alakot zár be, egy ilyen döntött L-alakot. De viszont nagyon szépen meg van munkálva, a színei is szépek. A rapolásról lett, direkt nem vettem, mert akkor az összes pénz lement volna az ajándékkártyáról. Már kaptam még idén karácsonyra egy ilyen ajándékkártyát, és a Walterlandban voltunk, és ott vettük ezeket a csalikat, ti is csekkoljátok le nyugodtan, itt Dunakeszin voltunk. Na de akkor már megpróbálom. Hát ez eltört, de valahogyan megpróbálom. Valahova megpróbálom felrakni, hogy működjön. Várjunk. Egyébként, hogyha csak simán így ide lerakom. Az hol áll? Jó. Most így a gép elébe, a gép mögé raktam be. Hát mivel kezdjük? Villantók, wobblerek vagy gumicsalik? Én szerintem kezdeném a gumicsalikkal. A legnagyobb gumicsalim, amin van, az egy Fox Zander Pro-s 8 grammos Redhead. Ezt szoktam használni, de még egyetlen egy kapásom se volt rá. A következő egy 7 grammos, minek mondjam ezt, plankton szerűség, nem tudom. Az a lényeg, hogy egy ilyen forgó bizbasz,
És akkor még utána van egy ilyen neonzöld kis cucc is. Hát ez főleg süllőre lesz jó, de akármi más is megeheti, például csuka, stb. Van egy ilyen, most hát kurva retkes, de viszont hatékony. Ilyen, hát ez is UV Fire Tiger, csak nézzétek meg a színeit. Kettőnek. Ez az, amit most ki-unboxingoltunk, és ez az, ami eddig is megvolt. Igen. Tehát van egy ilyen UV Fire Tiger-ös nyugjál már ki, mi az? Gumihalam. Hát egy kopáson lévő kisebb redhead, egy nagyobb redhead, egy picivel nagyobb redhead, hát nem sokkal, de azért egy picivel nagyobb, és hát már kezd tönkre menni, ahol át van szúrva a horog, de egy annál is nagyobb ilyen pici sneciai méretű Zander Pros Fox redhead, és van még egy ilyen picike sügerezős csalim. Ennyi volt. Ahogy láttátok, innen vettem ki az összes gumihalat. De most haladjunk a kicsikét unalmasabb részekre, utána meg jönnek az izgalmasabb részek. Gratulálok, leállítottam a földre. Basszus, még egyet. Majd mindjárt jövök. Mindegy, nem találtam meg. Egyet megtaláltam. Hát az egy ilyen... Hogy is mondjam? Ráhúzol egy gumihalat. Így, ne? Most így ráhúzom, azt csak. Azt így néz ki. És kettő olyan kampó van, nem tudom, hogy pontosan miért. De viszont biztos, hogy van értelme. Gyorsan vissza is rakom a helyére. Van még pár darab ilyen Temus gumicsali horgom. Vannak rejtett horgok, amiket el lehet rejteni. Van 2-3-as horgom is. Igen. És van egy dropshot horog. Vagy offset horog, ki ahogy szereti. És van egy ilyen icike, de tényleg ilyen icike-picike horog is, amit alig láttok. Ugyanúgy olmos horog. Ezt gyorsan vissza is rakom, még mielőtt lelököm a zsákba az összeset. Na, egyébként megmutatnám, hogy várjátok, hogy itt középen azok a gumicsalik vannak, amik nincsenek felszerelve. Ezek pedig a villantók, ezt majd mindjárt meglátjátok, hogy miért. Na, tehát akkor most jönnek a villantók. Wobblereket hagyom a legvégére, mert azok között vannak izgalmasak. Oh shit. Here we go again. Van egy pár. Van egy pár villantom, annyit mondok. Már mindjárt kigobozom. Na, szóval azt hiszem, hogy 7 vagy 8 villantom van, ezt most pontosan nem tudom.
megmondani nektek, de amúgy itt vannak előttünk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Egyébként 9 volt, csak egyet elhagytam valahol, nem tudom. Emlékszem, egy vödörbe volt benne, de hogy ez hova tűnt ez a csali a vödörből, azt fingom sincs. Most is nem fog elférni a wobbler. Oh, shoot. Akkor ki kell valamit találnom. Mindegy. Van 2 ilyen picike pisztrángozós villantóm. Én legalábbis pisztrángra használnám. Maradjunk annyiba. Van egy ilyen nagyobb, csukázós, balinozós, süllőzős villantó. Nem tudom, hogy ha valamit rosszul mondok, hogy rámegy, akkor ne kövezzetek meg, léci. És van egy ilyen, hát egy hosszú villantóm, egy ilyen gumihallal a végén, ennek a farkából egy 3-as, a hasából egy 2-es horogál ki. Azt még nem nagyon használtam, sőt szerintem nem is használtam. Van egy ilyen picike szürke villantóm, ez tök király, ez menő, jól néz ki, fasza. Van egy ilyen pinduri icipici, de tényleg szerintem ezt valaki összeszerelte, mert ilyen nem hiszem, hogy ilyet lehet kapni. Ilyen összeszerelt villantóm. Van egy ilyen, ez nem tudom, látjátok, ez arany. És ebben volt az őszínűm, amit ugye elhagytam, és az volt a 9. Ez pedig Ausztriába vettem egy horgászbotot 10 euróért, és ahhoz járt egy ilyen, de viszont nagyon gagyi a minősége. De viszont az legyen a legkevesebb. És a végére hagytam a legjobbakat, a wobblereket. Na szóval akkor mutatom is, csak gyorsan kibogozom, mert ezek szokás szerint összegabajodnak egymásba. Először van itt egy ilyen rapolás wobblerem, egy 10 g-os X-Rep Countdown 7-es. Ez jó mélyre elsüllyed. És hát ennyit tudok erről. Van egy darab ilyen felszíni csalim. Egy ilyen, aminek jobb oldalt nincsen szemem, de viszont bal oldalt van. Egy ilyen felszíni redhead. És személy szerint a 2 kedvenc csalim, ami itt van most a kezemben, mármint egyik nincs a kezemben, egyik a kezemben van, az nem más, mint, várjatok, kicsit kezd elegem lenni. Mindegy, a 2 kedvencemet a legvégén mutatom. Van ez a kis ilyen gömböc, ilyen minden színű, hát ez is valamilyen UV Tiger, de nem az a féle UV Tiger. UV milyen Tiger? Ez nem UV Fire Tiger, ez valószínűleg valami más. Lava Tiger, nem tudom. Nem tudom, hogy milyenek vannak. Perpil, van egy ilyen pici vörös szárnyú keszeg, dévérkeszeg csalim, karika keszeg csali, és van egy ilyen egérbékaszerűség, ez viszont UV Fire Tiger, és a kedvencem, a 2 kedvencem hagytam a legvégére, az egyik már kopik, mint a rohadt élet. Ja. Az nem más, mint egy ilyen lure fences
Hát nem crankbait, hát szóval lehet, hogy az, nem tudom. És a másik pedig egy Whopper Flapper. Ez felszíni csali. És ugye, mint a videó elején is említettem, vettem ezt a 3 új csalit. Ezt a Little, vagy Baby Best Lure-t, ezt a Runmaster-t, és a UV Fire Tiger-t. Ezeket vettem, és ennyi lenne ez a videó, ugyanis nincsen több minden. Kivéve még van egy békám, de azt most már nem halászom elő, mert az kint van a garázsba. És már nincsen kedvem előhalászni. De majd ha akartok még videót, akkor nyugodtan kommentáljatok. Fel lesznek oldva a kommentek a videók alatt, hogy, és kommentáljatok, hogy akartok-e még vagy sem. És én még ma ki fogok menni rollerezni, és remélhetőleg sikerül az, amit gondoltam. Egyébként ezeket nem én vettem. Ezeket egyébként nem én vettem. Ezeket apukám vette, csak elcsoltam, mert tetszettek. De már nem tetszik, mert nem fér bele ebbe a rekeszébe a sok csali. Úgyhogy valószínűleg most valamit meg kell oldanom. Úgyhogy én ezeket megoldom. Addig tehát legyen egy szép napotok. Sziasztok!